ez volt az európai körutam, rögtön utána világkörüli útra indultam, Bécsben magyaroknak léptem fel, Ausztráliába hívtak, szintén magyarok, hát hogy ott is műsort adjak. Így jutottam el a kenguruk földjére. Kenguru, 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 kenguru. Ó, a kenguruk földjén, nyáron ott jártam én. Ó, a kenguruk földjén, éppen ott volt a tél. Repültem 40 órát, két nap, két éjjel át. Az óperenciás tenger, mint egy mesevilág. De örülök, hogy láthatom, bár szokatlan a forgalom. Balra ül a vezetett és jobb oldalt a vezető. Jobbra van a kormány, így hát jobb oldalra vezető. Jobbra elősz, balra tarts, kimondja a rendelet. Szegény magyar turistának megszokni ezt nem lehet. Fordítva van ott minden, a hold sincs ott a helyén. Éjszaka van a nappal, s nincsen göncöl szekér. Ó, a kenguruk földjén, nyáron ott jártam én. Ó, a kenguruk földjén, éppen ott volt a tél. Kenguru, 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 guru! Köszönöm. Nézzék, messziről jött ember azt mond, amit akar, de higgyék el nekem, ott se fenéki kenguru az élet. Hát üres erszénye Ausztráliába se lehet nagyon ugrálni. Hát az ott élő magyarok keményen dolgoznak, néha eredménnyel. Az egyik ismerősöm például beültetett a kocsiába, hogy megmutassa az akkor vásárolt farmját. Óriási nagy farm, ő akkor vette, nyomta a pedált reggeltől, azt mondja, nézed, még mindig az én farmom, mentünk a kocsival, ezt nézd meg, még ez is az enyém, nyomta a pedált, ez még ez is hozzám tartozik, ment a kocsi, nézd meg, még estig se érünk a végére, mondom, nagy dolog, nekem is van Pesten egy ilyen kocsim. Aztán repülőre ültünk, és a következő állomásunk Hawaii szigete volt. Ó, te magyar ember, ceglédi vagy bajai, ó, de messzi esik tőled ez a Hawaii. Ó, a nagyanyám, ó, a nagyapám nem találna soha idetán. Hú! Ősi polinézek, ősi földje Hawaii. Mégis itt lakik a Kovács meg a Szalai, és a lakatos Grünberg a Lajos, mint originál hawaii lakos. Hú! A bőrödék a zöld pálmák alatt, és közben ellopják a fürdőnagrágodat. Hú! Mint a Palatinus zsúfolt ez a Hawaii, itt a monokini divatos bár tavaly, tengeri dagály, fákon papagáj, de kapható itt magyar libamáj. Hú! Ó, te csuta bolya, csodás ez a Hawaii, körbeforognak a Hawaii lányok farai, kinn a kebelük és az egyebük, de itt a nejem, mit kezdjek velük? Hú! Ahogy tapsolnak, ezzel önök is egyetértenek, igaz? A következő állomásom New York. Kérem, itt az út legnagyobb élményéről számolatok be, mikor is a világhírű macskák előadását láttam a Broadway-n. Csodálatos előadás, precíz, mintaszerű, profi munka, nagyszerű művészi teljesítmény, és az egész előadás alatt nekem Lehár Ferenc járt az eszembe. Igen, a nagy Lehár Ferenc, a legszebb melódiái. Ugyanis rájöttem az előadás alatt arra, hogy ha a festők festik a képet, az írók írják, a szobrászok faragják, akkor a zeneszerzők szerzik. Ezt rögtön be is bizonyítom. A macskák legnépszerűbb melódiájával tessék meghallgatni, először úgy, ahogy a szerző megírta. Köszönöm. Most tessék meghallgatni Ravel bolerójából egy részletet.
köszönöm szépen, most tessék úgy meghallgatni, ahogy ezt mi megírtuk. Holdfény, mél a hallgat a gégbolt, az operetből elég volt, ahol herceg és gróf a pár, na de macskák és szemét domb és pöcegödör, szirmos a grófnő, Pandóra király. Ez állam derűs emléket ébreszt, újra égred a régmúlt, mosolyország a szál felém, szucsong herceg, dalol és lehár szelleme száll, a kóbor macska társra vár. Vágyom egér után, egér után, kerget a vágy. Vágyom a két szemét, a fehér fülét, mely olyan lágy. Vágyom a mozdulatát, mikor a karmomban hullámzik át. Paco Caliente de Sol, szól ez a dallam. Hallgatva a szerzőnk, hogy gyakran Dél-Amerikát. Lesz, ebből világsláger lesz, mert a La Mancha lovagja dalában egyszer bevált. Az álom, mit nem láttak még, és érzem a sikert babért, és érzem a dollár ár folyamát, mit a szerző forintra bevált. Holdfény, mél a hallgat a gégbolt, az operetből elég volt, ahol herceg és gróf a pár, na de macskák és szemét domb és pöcegödör, vágyom utánad és imád. Ez volt az én nagy New York-i élményem. Innen aztán már visszafele indultunk, Londonon keresztül jöttünk Budapestre, és itt találkoztam Londonban az Öcsödi Kovácssal. Öcsödi Kovács, de ezt elmesélem önöknek, ha már egy együtt vagyunk, ugyanis ez olyan, mint egy mese. Az is. Egy igazi magyar mese, de megtörtént. Egyszer volt, hol nem volt, élt egyszer Magyarországon Öcsödön egy Kovács nevű ember. Volt ennek a Kovácsnak sok-sok gyereke, lánya, fia. A legkisebbet úgy hívták, hogy Misi. Ő lett az Öcsödi Kiskovács. Kovács Misi. Ez a Kiskovács 21 néhány éves korában kikerült családjával a messzi-messzi Ausztráliába. Nem volt miből a tejbe aprítani, még te is ritkán jutott. Eszébe jutott egy nap, hogy ők otthon, Öcsödön milyen finom uborkát és savanyúságot tudtak csinálni. Gondolt egyet, nekilátott a családjával. Vásárolt uborkát, vásárolt csalamádét, ecetet, cukrot, belevágták az egészet egy nagy kádba, megízesítették, és magyarosan éjszaka elkezdték nyomkodni. Beleállt az egész család. Nyomkodták, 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 ment az üzlet, nyomkodták, és így lassan milliómosra nyomkodták magukat. Mikor én már találkoztam vele Londonban, akkor nagyon gazdag ember volt, az utóbbi 40 év egyik legnagyobb magyar anyagi karrierje. Nos, ez a Kovács engem elvitt Londonban a farmjára. Mindent megmutogatott, és egyszer azt mondta, Józsi, most oda viszlek el, ahova kevés magyart vittem eddig. Megmutatom neked az én csodámat. Elvitt engem egy tóhoz.
Hát persze ez is a saját kis tava volt úgy, ahogy van. Beleültetett egy csónakba, néhány tempót evezett, megállt, és azt mondta Józsi, most nézz balra. Balra néztem. Na mit látsz? Semmit nem láttam. Két szomorú fűz behajlott a tó fölé, alatt egy kis nádas volt. Na mit látsz? Mondom, semmit. Hát nem látod. Hát misikém, mit? Hát te nem látod. Hát én ezért dolgoztam. Én ezért csináltam karriert. Én ezért lettem gazdag. Józsi, hát nem látod. De hát mit? Hát nem pont olyan, mint öcsöd. Hosszú útról visszatértem, elfogyott már minden pénzem, élményekkel telve ott a füzetem. Füzetem, füzetem, füzetem. Szebb volt, mint ahogyan vártam, mindig nyitott szemmel jártam, és most eldaloltam, mi történt velem. Velem, velem, velem. Magyarok, ha bárhol élnek, engem bármikor is kérnek, mint a sasmadár, úgy röpülök megint. Megint. Megint, megint. De mindig visszatérek Pestre, honvágyam van minden este. Mit nekem, New York és London, ide köt sok ezer gondom, amit érzek, csak azt mondom, mindenütt jó, de legjobb otthon, a régi közmondás szerint. La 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 la. Támogatjuk a kultúrpolitikát. Káposztás zsuzsit mutatja a próza Itália, Hamlet helyett a madásba röpköd a Ofélia, a mikroszkópon a sas Rózsika. Hey, jó zimpénk előled, jó zimpénk lehet. Kutik már meleg áll, s nem vagyok én veteráns, modern vagyok, nem hol melyik darabot, Bakomon mit láthatok? Hova tűnt el Kecskemét, éppen Jancsó szedte szét. Rendezett fesztelen, a néző lett mesztelen. A vidámban Bodrogi, csak szépet és jót hallani, más színész csak úgy látható, a beteg az igazgató. Mikroszkóp
napot, jó estét, töltsön velük egy estét, a sasnőnek akar látszani, más meg nem vagyok játszani. Maradt a szomszéd színházunk Táliában a Decameron. Jaj, de nagyon kamellom a Kazimír. Nyári színház jön az ős, Táliába karagőz. Szemem a sok pucér lányon elidőz. Pejhedzik a fiam bajusza, magára a takarót, ha ráhúzza. Rálépett a kamasz útra, kezében a kábasz útra, gondolatban minden nap egy nász útra. Ha! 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 Állítólag jövőre a Czeisel ír a Táliának darabot. Izgatja a leányként magyar arabot. Mutasd meg a kromoszómát, vizsgáld meg a géned, s ezek után leszek csak a hites feleséged. Szagot érzem. Férfiak, nem könnyezünk, a földenek át elmegyünk. Ha kell a harcja, hátja úr. Hát itt vagyunk. Mi? Jobb lett volna békességben élni, táncdalokat dalolni tovább. Állj! De táncdalokat nem. Politikus színházt egy nem énekelhetsz, üres, semmiről nem szóló táncdalokat. Te, aki egész életedben politizáltál. Ne mondjad már, én örök életemben táncdalokat énekel. Nem igaz, de te mindig politizáltál, csak te nem tudsz róla, te dalaidban utat mutattál nekünk, hiszen te protest szongokat, sőt, prostó szongokat énekel. Te mindig politizáltál, én emlékszem a napra. Én még akkor egy hanvas, körtemellő, bimbózó kislány volt. Te már borotálkoztál. Te csak miattad. És akkor emlékszem, hogy reggel bemondták a hírekbe, hogy megegyezett a párt, a kormány és az egyház. Erre te délután már mit énekeltél nekünk, te bölcs? Mondjátok meg, Máriának szeretem. A pápa ellátogatott Lengyelországba, hogy folytattad? És ez a szerelem most is lángolik. Jaruzelszki elvtárs az énre került. Mit daloltál aznap délután? Kapitány, kapitány, éves volt az irány. Csak te tudtad, hogy téves volt az irány. És Jaruzelszki elvtárs jó úton jár. Mi azt se tudtuk, mi a KGST. Úgy egyikünk se tudta megfogalmazni. Erre ő eldanolta nekünk, hogy mi együtt sírunk, és együtt nevetünk. Mi már csak együtt sírunk. Csúcsú. Az mi? Csúcsú. Mi az? Tudod-e már, mi az a csatadat, csúcsú? Tudod-e már, csúcsú? Tudod-e már, csúcsú, csúcsú, csúcsú? Mit tudom én? Mi az a csatadat, csúcsú? Csúcsúra. Ha csúcsúra tapta nem én, csúcsúból éppen elég. De hidd, mert ez a csúcsú, hogy a csata nagyon csúcsú. De válaszolj, mikor csata nem a csúcsú. Mikor jó a csúcsú? Hát akkor jó a csúcsú. Ha neki csata, nem a csúcsú. Ah, de nem egészen értem én, hogy mi a csúcsú. Hát az én csúcsú, már te csúcsú, de egy közös csúcsú. Akkor jó a csúcsú, akkor jó a csúcsú. Ha holnap csata, ne a csúcsú. Csúcsú, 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 oda is, csúcsú. Csúcsú, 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 csúcsú. Milyen csúcsú van, megint kezded? Hát ez a csúcsú a... Jó. Csúcsétek ez le!
János. Gondoltad valaha, hogy ez itt sikerül? Éreztem két bohóc, ha összekerül, de holnap én leszek a leány, és te a tél. Az mindegy én nekem, nem vagyok hiú, csak együtt legyünk, Jósi. Parancsoljon inkább. Balra vagy jobbra lépni, én tudok-e már? Nehéz azt megmondani, hol a határ? A lényeg az, hogy együtt előre lépni tudunk. Bár szerintem nem ez a kérdés. Hát mi a kérdés? Az a kérdés, hogy ebben a világban, amelyben most élünk, egyáltalán élhetünk-e, hogy megmaradunk-e? Talán te neked is van egy gyereked, és neked sincsen több, csak egy életed, és azt az egyet kéne röhögve végig élni, élni és nem félni, élni, nem félni, nem félni, nem félni. Jöjj, ne félj, békében élj, ne félj, ne félj. Jöjj el a fény, békében élj, ne félj, ne félj. Elmegyek, hogy melyik úton indulok, majd megtudom. Elhagyom otthonom, még a feleségemtől sem búcsúzom. Elmegyek, elmegyek, az úti tervem egy nagy borítékba vár. A felkelő napsugár a kamionom kormányánál megtalál. Az autó a ponyvája sárga, letenyénél jutok a határra. A papírokkal volt egy kis probléma, egy üveg barack, s már nem volt téma. Hey, de nagyváros Zágráb, utána Ljubljána, egy fenékkel ülni bőven elég mára. Hegyek között felhő, fölnézek az égre, csurog a gatyám, úgy érünk Fiumébe. Hát világos reggel volt, amikor megérkeztünk Jugoszláviába, utána Olaszországba, aztán Franciaország és már is Spanyolország. Hát itt lerakottuk a kakasokat és a tyúkokat, de a kamion tele volt friss tojással és bolyhos csirkékkel. A speditőr ezt is boldogan átvette, sőt kért, hozzunk máskor is. Hozunk. Maguknak elárulom, nagyon egyszerű kis művelet az egész. A tyúkok fenekét Pesten kicsit be kell kenegetni benzinnel, és mire Spanyolba érünk, úgy hullanak a tojások, mint derült égből a tetőfedő. A speditőr hóna alatt egy szomorú 56-os kakas üldögélt. Muzikális kakas volt, ő annak idején Kecskeméten kapirgált az edei kollégium udvarán. Ezért gyönyörűen tudott énekelni. Idézem, ezt a kakas énekelt.
Ez itt a végzet, kukurukukúj, itt bikának néznek. Ezek a kis kakasok. Ezt kiabálom, kukurukukúj, csak hazavágyom. Bárhová vet a sorsom, soha nem feledem hazám. Máshol is van jó szemétdom, de nem szeretem igazán. Lekókat tarajom, ha sok idegen tyúkot látom. Hús kukorékom száll, túl hetet hét határon. Kukurukukú, te Duna Tisza közi drága. Kükürükükű. Tessék, még törökül is meg kellett tanulnom. Virrasztok reád vágyva, ajajajajaj, mindig ez búgom, kukurukukú. Hol vagy te magyar tyúkom? Kukurukukú, kukurukukú, kukurukukú. Hol vagy te tejjel mézzel tojó magyar tyúkom? Nem mindegy, hogy hova fut veled a kamion, kamion. Ha, hú, ha. Átszaladunk néhány európai városon, városon. Ha, hú, ha. Valutád a zsebed mélyén meglapul, úgy figyeli a vámos, hogy majd megvakul, de számolni ő is tőlünk tanul. Hát Dzsingiszkán, most figyelj ide, enc, vej, enc, vej, drej. Ha átváltod márkába 18-al a határon, film, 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 sex. Olcsóbban megkaphatod Balatonnál, majd a nyáron egyszerű az egész. Váltani nem nehéz. Csak számolni kell tudni, már is kész. Hát figyeljenek a Johnny, de itt van 100 shilling. Az 45-46, igazán csak 33 Bécsben egy puplining. Az 700-ba belejön, ha ide-oda visszaváltom, egyszerű az egész. Váltogatni nehéz. Ha forintod van, nincsen semmi vész. Hú-ha! Kedves itt ülő közönség, kedves lemezhallgatók, hát van egy olyan szám, amit egyszerűen a levelek özönne miatt muszáj elénekelnem ezen a lemezen is. Na, az első lemezen rajta voltak a női nevek. Most mit gondolnak, most mit fogok elénekelni? A... Hogy? Hogy kitalálták, de furcsa, nem? Na jó, én elénekelem szívesen, de játszunk egy olyat, hogy a biztonság kedvéért rengeteg női név maradt ki, ezt tudom, utólag majd bepótolom, de akire most rámutatok, mondja be, persze természetesen, aki férfinek érzi magát, a nevét, és akkor az már rajta marad a lemezen. Játszunk egy ilyet? Igen? Akkor kezdjük el. Tessék nagyon figyelni. Azt mondja, hogy mondjátok meg Máriának, szeretem. Józsikám, ki az a Mári? Rosszul hallottad, az Mário. Tessék, már így indulunk. Mário. Szereti Kelemen, Félix és Olivér. Ezen kívül Medárd, Mihály, Demeter, Bendegúz, Ábrahám, Simon, nem csak én. Egész sor fiú a házból, mert ott lakott Gábor, Miklós, Szilárd, Dániel. És Zalán és Vince, mert nagy volt a pince, Lóránt, Titus és Pierre. Én a pástorok királya, legeltetem nyár. Mátyás, Alfred, Aurél, Mike, itt vagyunk minnyájan. Hede, Pető, Botján, Balárd, Dádé, kigyött a mezőre. Manfred, Sebő, Kenész, Dittmár, Makár, Bános, Bazillal előre. Romulus volt a római vezér,
Néró Cézár máskor trónolt ezért. Ők jó ismerték Bódogot, Góliátot, Dávidot, fönnmaradt a nevük nem csak ezért. Budagót, Orbán és Ottokár, Magog, Máté, Domonkos és Gibárd, Gyula, Csongor, Rudolf, Áron és Tivadar, Benedek, Krisztián, Solomon, Vendel és Boldizsár. Valahol a Volga mentén ott él Szergej és Iván, Grisa, Sása, Boris, Vasil. Ez az Alekszandrov kórus. Leonid és Pavlyuska. A férfi lelkedet egy nőre feltevéd, Hunor, Magor, Vazul, mind oda áll melléd. Víg, Gejza, Gusztáv és Szabolcs is ugyanezt teszi, Boros, Kupályás, Szervác, Pongrác, Bonifác szintén fölveszi. Taksony, Virgil, Lipót, Paszkál és Flórián, Jeromos, Lukács, Frederik, a bort ők csak bevedelik, Edvér, Zénó és Erik, a Zsigmond és Péter, Timót sem angyalok, a lányokkal csak komédiáznak, Gottfried, Márton és Tomor, a lányok előtt Leomol, meg az Izsó, Fülöp, Bertalan és Dénes. Önt hogy hívják? Tabás, önt? Na akkor ők kette lesznek a rátóti legények. Otto, Béla, Mennyhépek, Arnold, Gyárfás, Barnabás, Rafael, Vitor, Alajos, Kornél, Móricz, Jeromos. Önt mögötte hangosan? Milyen? Lacika, de amikor udvarolt az asszonynak, akkor még nem tudta, hogy harcolni kell érte. Itt van Gellér, Bruno, Svetislav, ezen kívül Marcell, Lehel, Péter, Ivo, Botár, Botonda, Dorján, Kinna, Bárány, Benna, Farkas, Jónás, Achilles és Lázár, Walter, Valér, mindez nem elég, Ervin, Ábel, Abelesz és Narcisz, vagy harcoljon a bevált Skander B. Hogy? Nem értem. Baj van, fiúk, baj van, fiúk. Csoró, csávó, azt se tudod, hogy hívnak. Huberti, Mók, Balambér, vagy Árminnak. Úrik, Jakab, Nimrod, a Bót, Godó, Elemér. Zakariás, Viktor jön a hét vezér. Azt mondja, Álmos előtt, Onda, Kunda, Tas, Huba. Töhötöm, jöttek még el a nagy gyútra. Őseink is szerették már a nőket, ezért aztán Etel közbe betörtek. Most jön a neheze. Maradék férfi neveket megpróbálom Hadsatorján karttáncára elénekelni. Ilyen gyors tempóba, eddig még sose sikerült, talán most a lemezen. Tessék nagyon figyelni, a végén szóljon, aki kimarad. Feri, Kevin, Ceu, Goti, Mott, Péter és a Leo, Béla, Lali, Marci, Ábel, Fülöp, Emil, Ezmár, Bábel, Jónás, Bandi, Henry, Ödipusz, Titusz, Tiha, Mérvillő, Ányos, Bulcsú, Samu és az Ákos, Dédes, a Csátőri, Cipoly, Albin, Tódor és Izidor, Robi, Ciril, Alex, Tézeusz, Zeusz, Hannibán, Ottmár, Egyed, Balázs, Máté és Benedek, Ákos, Gota, Marót, Zalán, Pető, Bakó, Betúr, Dusán, többet kimondani nem tudok. Úzok, Úzor, Ízor, Egon, Becse, Bónis, Baján, Fidel, Vitéz, Dodó, Kaján, Eder, Radó, Rezső, Leondó, Kász, Genéz, Orosz, Vidor, Jean, Paul, Belmondó, Antal, Imre, Bemondó, Zongorázott, Pistuka, előadta Józsika. Vége van, hál' Istennek! Szervusztok, fiúk! Szervusztok, lányok! És szervusztok ti többiek, akik nem tudjátok, hogy fiúk vagytok-e vagy lányok. Tudjátok,
meg én Józsi vagyok, Józsi a diszkós Józsi. Ez egy modern műfaj, új műfaj, ha veszitek alapot, jegyezzétek, ha nem veszitek, pláne jelezzétek. Józsi, diszkós Józsi, diszkóra mozdul ma az egész világ, hát diszkóra mondok most politikát, mert diszkóra robban ma Libanon Irán, és diszkóra ébred a moszkvai lány, hát belporol, külporol énekelek, mert ipper a pipától úgy bereket, hát nyomom a gombot és szóljon a dal, diszkóra tapsoljon aki magyar, hát tapsra ki bírja, nem hatta Maria, diszkóra van írva, ez a diszkó, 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 diszkó és politika, hogy jön össze ez a két szó, ha összetesszük, amink van, így lesz belőle egy új magyar szó, politiszkó, Lőrince Lajos nagy örömére. Pontosabban Pesszent Lőrince Lajos nagy örömére, de örülnek a diszkós kollégák, a Cintula, Dévinyi és Jász Tóbiás egy tál dödöle, mind megettem belőle. De örül neki a tévé komoly zenei butikusa, a csillagszemű juhász előd, és elődöm az utódom, vagy ahogy a tévében látták, utálom az elődöm. De nem kell a szöveg, a puder, a rizsa, induljon a diszkó, a polidiszkó, a polidiszkó, limbo, hinto. Forogjon a korom, forogjon az agyunk, és forogjon a lemezünk. Forogjon a gelka a sírjába. Nem képes ezt a vacakot hetek óta megjavítani. De nem baj, ahogy nagy elődöm Dietrich Fischer diszkó mondta. E pursi move, azaz mégis forog a grécsirke. Hát akkor talán kezdjük is, induljunk talán külföldre. Sláger az utazás, különösen most, amióta januártól bevezették a legújabb utazási rendeletet. Mert mint tudjuk, eddig minden magyar állampolgár 3 évenként egyszer utazhatott turistaként külföldre. De ezentúl minden magyar állampolgár 3 évenként egyszer utazhat turistaként külföldre. Fiúk, lányok, utazzunk! Szeretném bejárni a földnek sok-sok városát. Szaladjon el gyorsan a bankba, kérjen valutát. Indulhat 3 napos útra, potom 26 000-ért. 2 napot eltölthetünk bárhol, ez szerény kis összegér. A buszból annyi mindent láthat, koszos ablakon át. Láthatja szomszédjának hátát, a sofőr vádliát. 20 000 kilométer 2 nap, szükségből áll meg csak a busz. Jövőre vegyem mi a filmet, olcsó és nem rá. Csinálja, amit szeret, még jobb azt, amit tud, a legjobb pedig az, ha kettő találkozik. Én találkoztam a legújabb hazai lemezzel, a borítója igen régi, a szövege különösen régi, mindig ezt halljuk. Mint tudjuk, nyersanyagban szegény ország vagy. Ez igaz, de ötletekbe gazdag a magyar. Hát nagy magyar agyunk találmánya a bűvös kocka, a bűvös hajszesz és a nagyon bűvös pálpusztai sajt. Sajt. A pénznek viszont nálunk nincs szaga. Mint tudjuk, a magyar forint erős és kemény. Sőt, olyan konvertibilis, hogy már holnap reggeltől bármelyik nyugati bankban 1-1 boldogan dollárra váltják. Várjuk, fel kell hajlanom! Mikor lesz majd új trabant, sorszámot, ha nem halad. Várj, míg fel kell majd a nap. Kórházban mikor lesz helyed, vaságyhol lehajtott fejed. Várj, míg fel kell majd a nap. És mikor lesz majd olyan munkabér, hogy kiki annyit lop, amennyit ér. S az egyetemre mikor vesz fel a kar, ha a bölcsődébe leomlik a far.
Mikor hagyom a vadalomat, tessék? Nem. Várj, míg elhangol a pap. Ez a szemét ránk meresti, látva szemét, gyűlöljünk a macska zenét. Simít itt egy mangalica, wow, wow! Szebben szól a nyúzott cica, wow, wow! Könnyebb kín a szoborgica, wow, wow! Nyám, wow! Nyám, wow! Karmunk jobb meg nagy erejű, farkukonó nem hegedű, a macskatot képtelekül. Deket macska minnyen nyere, koltos kutya jó kegyere, viszket mindenet tenyere. Mikroszkópon nem szól macska, wow, wow! Csacska, macska, láda, macska, wow, wow! Hűnevel is nagyobb macska, wow, wow! Nyám, wow! Nyám, wow! Macskázon, ne essék gyorba, ezért pászol is se durva, dugd a farkát, kollektorba! A kutya szívem megszakad, szinte már semmit nem szabad, csöndben lehet, így szól az ebrendelet, kutyául áll a helyzet kérem. De azért akad néhány ötletünk, ami majd a kort kever, az autókurit össze-vissza harapjuk, így autózom a gazdi, ha mer. A szénmonoxid szagot semmit csináljuk, s az embereknek bátran oda kiáltjuk, hogy élnék velük, nem egy nagy buli. Postás tőlem elszalad, nadrágja számmal ott marad. Az ellenőrt nem kedvelem, a rendőrt meg kell vetni, a gumibotját rágjuk szépen. De azért akad néhány ötletünk, ami majd nagy port kever, az autógumit össze-vissza harapjuk, így autózol a gazdiba mer. A szívorokszit szakot semmit csináljuk, s az embereket bátran oda kiáltjuk, hogy élünk velük, nem egy nagy buli. Nem, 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 nem! Hogy élünk velük, nem egy nagy buli. Hogy élünk velük, egy kutyagumi. Kedves hallgatók, kedves közönség! A Magyar Rádió Kabaré Színház idei tánc és lobdal fesztiválját közvetítjük. A Budapesti Nemzeti Színházból a Blama Lujza térről. A zsűripont számai és a közönség szavazatok alapján kialakult a végső eredmény. Ismertetem a döntőbe került dalok szerzőit. Bágya András, Fényes Szabolcs, Gábor Espál, Fenyő Miklós, Balázs Ferenc, Erkel Ferenc, Ludwig van Beethoven, Wolfgang Amadeus Mozart és Aram Hacseturian, igaz, hogy csak mint váltó Aram. A most következő szám előtt előre bejelentem, hogy kedvenc előadom Cserháti Zsuzsa következik. Dalának címe a Boldogság és én. Az első díj és én, hát nem jön össze sohasem, amíg nem találom el az igény. Az első díj és én, így nem jön össze sohasem, amíg nem találom el, ami a nagy zsűrinek kell. Hát megfogadom én, hogy írunk a bágyával egy dalt. 2, 3, 4, 8, reméljük, hogy sláger lesz majd. 4, 0, 0, meg lesz a téli kenyerünk, és ezzel díjat is nyerünk. Apuka, ne segíts, játszani szeretnék, mint a többi gyerekek. Nem akarok énekelni. 1, 5, 6, 8, 7, még van egy egész perc a fejemben, nem lesz Bobita. Jó, már Zsuzsi
vagyok, nem Mónika. Ének és szöveg tanulás, nem kell csak daj, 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 daj. Ebből lesz di, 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 di. Utána daj, daj, daj. Nem is olyan rég, jól emlékszem még, játszottam egy gitáron. Nem mondhatom el, mi volt az oka, kiváltam a Korvinából. Mert egy viharos éjszakán találkozott egy új szerzőpár, született egy dal, egy sikerdal, és senkit nem zavar. Most itt vagytok velem, újra együtt, igen, e dal is újra neked szól. Mert rám tört itt a fény, az ismerős színpadi fény. Most újra szól a dal, ez a régi dal, senkit nem zavar. Most itt vagy velem, szorítsd meg a fülem, szorítsd meg és figyelj, jó. Szóljon hangosan az ének, ameddig csak hagynak, énekelek én. Szóljon hangosan az ének, ameddig csak kérnek, énekelek én. Ahol az ember van, másik a fára, akkor fesz csak kérek, énekelek én. Ahol az ember van, másik a fára, akkor fesz csak fára, énekelek én. Most, kedves hallgatók és kedves közönség, eljött a perc, amelyre önök vártak. Az összesen három akkordból álló nóta, a dalok dala, a számok száma, az egy Jászai díj, egy Balázs Béla díj és fél József Attila díj forint összegét nyert fődíjas szám, igen, a csúcsok csúcsa, a limbók bimbója, a nívóhintó, indul a nívóhintó. Vívó! Figyelem! Vívó! A lécet már ennél lejjebb, de mi nem lehet! Vívó! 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 Aki a léc alatt át Vívó. Tud bújni, már is a döntőbe Vívó. Kerül! Indul a nívóhintó! A szövegtől jön rám már a frász, tört a pesti limbóláz. A limbó áram nélkül ráz, kitört a pesti limbóláz. Ó, Mr. Talimán, limbó banána, kitört a pesti limbóláz. Ó, Mr. Talimán, Hungáriána, kitört a pesti limbóláz. Egy-két hát, na beindult már, négy-öt-hat, a rímképlet marad. Elég, hogy Frankó, Jankó, Bankó, nem kell ide mankó. Hú! Egy-két hát, itt dumálni kár, tudtuk jól, hogy ki lesz a sztár. Nem kell a szöveg, a púder, a rizsa, csak riszálj, te kis bocika. Hú! Elég egy csíkos ruha. Hú! Ó, mama! Gyalázat a családba. Ó, mama, ez siker mondani a családnak. Ó, mama, kitört a pesti limbólás. Ó, mama, kitört a pesti limbólás. Limbó! Ez a világ, így, ahogy látod, ezt mi készen kaptuk így, tudod, ez van. Fiam, ez a földgolyó, itt élt már nagyanyád, és a dédanyád is fújta ezt a dalt. Van itt a földön, nekünk is elesik,
fúj a szél, van víz és csont is jut elé. Ezt én így hagyom te rád, te is így ad majd tovább, ez a dal legyen a kutya örökség. Miénk a föld, miénk az ég, miénk a hold az égen minden éjszaka. A hold a nyár, ragyog le rá, miénk az égnek minden fényes csillaga. Hát ez a világ, ezt én így hagyom te rád, te a kölkeidnek így ad majd tovább. De vigyázz jól, kis kutyám, új rövid a földi út, ne játsz az emberrel csillagháború. Miénk a föld, miénk az ég, miénk a hold az égen minden éjszakán.